Nos, hát az előbb rátettátok, hogy mire van szükségünk a sminkeléshez, és arra gondoltam, hogy azt a videót fogom feltenni nektek, ahogy én kisminkelem magam, és mondok néhány hasznos információt a termékekről. Elmondom, hogy én miért szeretem, miért használom őket, és miért javaslom nektek is. Nos, kezdjük ott, hogy egyébként lehet, hogy ez az én problémám, vagy ez én bénázásom, de én például nem igazán találtam még olyan alapozót, ami hát nem ül bele teljes mértékig a ráncaimba, nem lesz tőle tiszta, ilyen cserepes az arcom, kiszáradva, ilyen púderszerűen elkezd hámlani tőlük egy idő után az arcom, arra nem is beszélve, hogy rettenetesen tud viszketni a bőröm alattuk. Talán a 20-as éveimben sminkeltem magam még inkább úgy komolyabban, hát azután úgy elengedtem a dolgot. Megmondom őszintén, kb. Így mostanáig. Korábban tényleg csak akkor sminkeltem, hogyha mentem valahol, vagy tényleg úgy nagyon muszáj volt, a hétköznapokra nem szerettem, pont ezek miatt, mert hogy nem igazán éreztem azt, hogy lenne egy olyan alapozó, vagy bármi, ami úgy el tudnám viselni az arcomon egy egész napon keresztül. Én azért választottam a Signature termékcsaládot, mert ezzel nem csak elfedünk, hanem ápoljuk is a bőrünket. Hát megmondom őszintén, hogy nem titkoltam, picit meg puskázni fogok, hogy milyen összetevőket tartalmaz, mert alapvetően elég sok termék van, és mindegyik termékben van legalább 2-3 féle ápoló összetevő, és bocs, de ezeket nem jegyeztem meg, megmondom őszintén. Be fogom tenni majd kommentbe, hogy pontosan milyen termékek miket is tartalmaznak, úgyhogy el tudjátok majd később olvasni. De akkor kezdjük is el. Hát nyilván most itt megcsináltam az előtisztítást, tehát hogy azt ugye mindig is úgy tesszük fel a sminket, hogy eltisztítjuk előtte az arcunkat, illetve egy ápoló hidratáló krémet teszünk fel alá. De ha ezt esetleg nem teszitek meg, vagy nincs rá szükségetek, szerintem nem is annyira fontos, mert maga az alapozó is tartalmaz már egyébként hidratáló anyagokat, úgyhogy nem hinném, hogy ki fog alatta száradni a bőrötök, sőt, őszintén nekem inkább kicsit a szárazabb típusú bőröm van, mint a zsírosabb verzió, úgyhogy én emiatt is külön szeretem, mert még hidratálja is az arcomat, még rajtam van. Ugye 3 szín elérhető, ez ugye a világos, a közepes és a nagyon sötét barna. Én általában az 1-eset és a 2-eset szoktam használni, tehát őket kettőjüket. Van, hogy vegyesen, van, hogy csak az egyiket. Télen nyilván egy kicsit világosabb a bőröm, nyáron azért szerencsére le tudok barnulni, tehát ott azért előfordult, hogy csak a 2-eset használtam. Most jelenleg azért úgy gondolom, hogy olyan a bőrtípusom, vagy a színe, hogy most keverni fogom a kettőt. Emiatt azért érdemes nektek is mondjuk vagy kiválasztani azt, ami is konstantan a bőr színetek, vagy akár kettőt megvenni, hogyha szükséges, akkor tudjátok keverni esetleg a színeket. Ja igen, amit még egyébként nagyon szeretek benne, hogy gyakorlatilag ilyen, hát nagyjából ennyi az összes extra felszerelés, amire nekem szükségem van ahhoz, hogy el tudjam készíteni rendesen a sminkemet. Hát én most itt bedobtam még egy szemöldökszeruzát, de meglátjuk, hogy erre már szükség lesz, de lehet, hogy nem is. Szóval igazából ez az egyik, hogy ezt szinte az egészet kézzel el tudjuk dolgozni, tehát nem kell hozzá még pluszban több ezer forintos ecsetkészletet vásárolnatok, mert tényleg ez nagyjából 2 ecsettel, meg egy ilyen kis alapozó szivacsal, egy kis púderszivacsal teljesen jól el lehet dolgozni az egészet. Illetve hát én azt gondolom, hogy ezzel a termékcsaláddal egyszerűen nem tudjátok elrontani a sminket. Szerintem ezt a termékcsaládot az igényes nők választják, azok, akik tényleg szeretnének szép sminket maguknak, akik igényes megjelenést szeretnének, nem szeretnék túltolni, de azért mindig kell mondjuk a munkájuk vagy bármi kapcsán megjelenniük és sminkben lenniük, gyorsan elkészíthető, és tényleg jól néz ki benne az embernek. Tehát, hogyha te egy igényes nőnek gondolod magad, akkor én ezt a termékcsaládot mindenképpen javaslom, hogy szerezd be. Úgyhogy szerintem nagyjából el is mondtam így, hogy én miért. Úgyhogy kezdjük is el mellette a sminkelést, és akkor még mondok róluk pár szót. Tehát én még annyi, hogy pluszban ez egy ilyen, most nem tudom, hogy kimondhatom a nevét, de S betűvel kezdődik, és szerintem kb. Mindenki vásárolt már róla, ilyen apró cseprő dolgokat, én ezt kb. Ott vettem, de igazából készfejetekre is nyomhatjátok, nem feltétlenül kell egy ilyen kis lapocska. Én most csak ezt így, mivel van, ezért segítségül hívom, de egyébként, ha nem lenne is, mondom, készfejre, nyomra, vagy kupakra, vagy bárhova meg tudjátok csinálni. Nyilván, hogyha mondjuk nem szükséges, hogy keverjétek, mert vagy barnább vagy világosabb a bőrötök, mint mondjuk éppen az enyém, akkor csak egyféle alapozó is elegendő. Én ezt most így nagyjából fele-fele arányba fogom alkalmazni. Ugye 3 lehetőséget tudok mondani magára a vásárlásra. Ugye van ez a teljes szett, amit láttok most itt nálam, mondjuk ugye most ez már kiegészült
egy korrektorral, meg plusz még, ha jól láttam, akkor még egy színű rúzst még hozzádobtak a mostani 3 színű rúzshoz képest, tehát már most 4 színű rúzs elérhető. Ugye itt van a nagy csomag, amiben ugye benne van mind a 3 alapozó, mind a 3 rúzs, mind a 3 szájkontúr színnel hozzá, akkor benne van mind a 2 színű szemöldökkefe, illetve mi van még? Azt hiszem talán ennyi, ami pluszban, a többi ugye az alapcsomagban is benne van, az ugye egy színű alapozó, egy színű rúzs, egy hozzápasszoló szájkontúr ceruza, illetve a szemöldököt színének megfelelően választott szemöldökkefe. Na, hát ezt most csak így nagyjából elkenem, de szerintem maradjatok, itt hozok egy tükröt, mert ez így telefonból nem lesz igazi. Na, itt is vagyok, és akkor annyi bocsi, hogy saját tükröt hozok, mert ebben jobban fogom látni magam. Na, és akkor már is mondok egy pár szót egyébként az alapozóról. Alapvetően is én azzal kezdeném, hogy van benne fényvédő, tehát egy 20-as fényvédő van az alapozóban, úgyhogy így ősszel, tavasszal, amikor már annyira nem nagy az UV-sugárzás, de azért mégis szeretnél valami kis fényvédőt, akkor nem kell még pluszba fényvédőt alákenni, hanem ugye már az alapozóban van. Ezen kívül van még benne búcsúlevél, ami finomítja a pórusokat, illetve szabályozza a fagyútermelést. Továbbá van benne kaktuszkivonat, ami bőrnyugtató és vízmegkötő hatású, illetve glicerin, ami ugye hidratál és növeli a bőr rugalmasságát. Na, hát ugye ő volt az alapozó, akkor ez így nagyjából szerintem jó is, ezért még itt-ott egy-két helyen itt a kontúrokat egy picit beleütögetem, hogy biztosan jó legyen. Kicsit lejjebb húzom ide az államra is, mert ezt szoktuk mindig elfelejteni, hogy csak idáig sminkelünk, és akkor ez itt meg így úgy marad, úgyhogy még az is lehet, hogy kell egy picit kinyomnom, de most alapvetően nem ez a célom, hogy full sminket rakjak fel, szóval ezt csak így elmondom nektek, hogy húzzátok kicsit jobban rá majd a nyakatokra, meg itt arra figyeljetek, hogy biztosan szépen el legyen dolgozva. Itt a fülnél szokták még elrontani, hogy itt marad még ilyen határvonalas, ugyanúgy itt a hajtőben is nyugodtan húzkodjátok fel, egy kicsikét ütögessétek el, hogy ez semmi esetre sem maradjon így, illetve a szem alatti részre is húzzuk rá. Na, akkor van még egy ilyenünk, hogy púder. Ebben például ilyen bőrkondicionáló és hidratáló anyagok vannak. Ez egy ilyen mattító púder, én ezt nagyon nem szoktam sok helyre, talán kicsit ide a szemem alá. Így. Azért szoktam púderezni mindjárt így az elején, mert hogyha ebbe a folyékony állag miatt, ugye, hogyha ide szépen leszúródik mondjuk a szemhéjfesték, akkor itt nagyon bele tud ragadni ebbe a puhább, krémesebb állagú alapozóba, viszont hogyha egy picit lepúderezzük, akkor úgy megáll rajta, és szépen le lehet utána törölni. És nem kell itt nagyon-nagyon sokat, de azért egy picit így az elején nyugodtan mehet ide erre a részre egy picit több púder, és akkor majd ott szépen letörölgetjük. Na, a következő szerintem mit szólnátok hozzá, hogyha lenne mondjuk a szemhéj. Na, mutatom, ebbe egy ilyen kis paletta van. Gyakorlatilag, ha látszik, hogy azért én használtam egy párszor. Ez egyébként ilyen nagyon krémes állagú szemhéjpúder, ebben ugye vannak csillogósabb verziók, illetve vannak mattosabbak. Jó, tehát ez például ugye egy matt, a másik pedig ugye egy csillogós. És ez is igazából tartalmaz ápoló összetevőt, mint például az E-vitamin. Nos, én most mivel egy nappali sminket fogok feltenni, így inkább maradok ennél a kicsit egyszerűbb, barnás, nudosabb verzióknál, de hogyha esetleg valami alkalomra mennétek, akkor ugye itt van egy ilyen kis bronzosabb, barnás, csillogós szín is, illetve ez is egy picit csillog, ebben is vannak ilyen kis csillámporszerűségek, tehát azért ennek is van egy picike kis csillogása. Mondjuk lehet, hogy rosszul jamra húztam föl, de nézzétek, ennek is van egy picike kis csillogása, bár alapvetően ez is inkább mattosabb hatást fog adni, de nyugodtan például alapnak feltehetitek a sötétebb barnát, és akkor utána, hogyha szeretnétek még csillogóbbat, akkor ezzel egy picit fölé mentek a sötét barnának. De én most maradok ennél az egyszerűbb barnánál, és ugye, mint látjátok, ehhez gyakorlatilag az ujjamat használom. Úgyhogy tehát ezzel annyira nem tudjátok elrontani a sminket, hogy hát jó, el lehet persze, de azért ahhoz már nagyon kis. Tehát el lehet, szóval, hogy így, de
de nem, tehát a színeket tekintve nem fogtuk tudni mellé lőni. Tehát ebben a palettában csak az ilyen természetes, natura földszínek vannak, amivel kiemelni tudsz, de nagyon, hát ha csak az egész szemedet be nem húzod a csillogóssal, igazából, ha egy picike szép érzéked van, akkor már ezt nem fogod tudni elrontani. Úgyhogy igazából annyi, hogy egy kis sötétebb barnát felviszünk ugye az teljes szemhéjfelületre, belőle teszünk egy picit a világosabbból, hogy ugye nyissa egy kicsit a tekintetünket. Így, és ha szeretnénk még egy nagyon pici csillogóssal középen fel is tudjuk dobni. Ja. És ez már azért azt mondom, hogy egy kicsit extrémebb nappali smink. Jó, tehát na, hát ezt nem tudom mennyire látszik, de nagyjából így néznek ki. Még esetleg, hogyha úgy érzitek, ezt az ecsetet elő tudjátok hívni, ezzel egy picikét át lehet maszatolni, ha lehet így mondani, tehát a kontúrokat egy kicsit el lehet finomítani. Így, Én nem vagyok annak a híve, hogy itt ezt az alsó szem pillasort is fessük be. Szerintem nagyon lehatárolja, lekontúrozza a szemet, és nagyon összenyomja, lekicsinyíti. De hogyha nektek ez elengedhetetlen, és ti úgy érzitek, hogy nektek ez kell a repertoárba, én egyébként alulra csak szempillaspirát szoktam rakni, semmi mást, de ha nektek ez fontos, hogy legyen, akkor szintén tudjátok használni. Talán azt mondom, hogy itt viszont lehet egy picit a sötétebbet mondanám, itt lehúzod, és ide húzod, de szerintem én azt gondolom, hogy ennél nagyon jobban nem is kell sötétíteni a szem alatti részt, hiszen hát mindenki üde tekintetet szeretne, nem pedig szomorú, fáradt tekintetet, és mindenki küzd az ellen, hogy itt ne legyenek karikái, akkor miért húzol oda még feketét. Szóval ez nem fogja nyitni szerintem a tekintetet, hanem inkább csak lesötétíti, de ha ti úgy érzitek magatokat jól, akkor így ennyit ide a sarkába nyugodtan betehettek, ezt is kézzel, ujjal nyugodtan, tehát hogy nem kell ehhez külön ecset, vagy ilyesmi. Jó, akkor viszont gyorsan még ugorjunk át a szempillaspirára, illetve van benne egy ilyen szempilla növesztő erősítő szérum is, ezt ugye elfelejtettem mondani az elején, de most mondom, hogy ebben van ugye egy ilyen szempilla erősítő, jó, kicsit elszórtam itt a dolgokat, de se baj. Na, tehát mind a kettő nagyon jót tesz a szempilláknak külön-külön is. Most nyilván nekem fölülről műszempillám van, úgyhogy oda nem fogok spirálozni, csak alóra, de egyébként, hogy tudjatok róla, a szempilla spirálban amúgy karnaúba viasz van, ez ugye azért jó, mert megköti a nedvességet a pillákba, tehát nem fogja kiszárítani, illetve van még benne rizínusolaj és E-vitamin. Jó, tehát én csak így alulról nagyon finoman na, azt hiszem jó is lesz. Ugye itt a spirál, ahogy látjátok, ez egy ilyen szilikonkafá, és egy ilyen kicsit, hát attól függ honnan nézzük, de mondjuk domborúbb, ugye azért, hogy jobban illeszkedjen a pillákra, tehát most csak azért, hogy lássátok, de kinyír a pillásom, ha ezt látja, tehát hogy így azért szépen lehet vele spirálozni. Akkor ugye, hát ezt most nem fogom feltenni, de megmutatom nektek, egyébként ez egy ilyen szempilla növesztő szérum. Ebben kérlek szépen, igen, itt van a puska előttem, jól látjátok, nem titkoltan, ebben vörös herek kivonat van, ez egy ilyen kis, hát hogy is szokták csinálni az okosok így a videókban, hogy így, hát nem akar oda fókuszálni, de nem baj, látjátok, tehát ez egy ilyen kis applikátorral, ilyen kis puha végű applikátorral rendelkező szérum, igazából színtelen, tehát nem fehér semmi, szóval látjátok, ez egy ilyen színtelen kis szérum, nem nagyon hagyja nyomot. Ebben egyébként vörösherek, koffein, biotin, B5 provitamin, illetve E-vitamin van benne, tehát na jó, mindegy, húzunk egy picit, de ezt ugye nyilván a legelején kellett volna, de hát ide igazából a szempilla tőre behúzod. Ez egy szempilla növesztő szérum. Tehát, hogyha mondjuk például inkább szempilla liftinged van,
akkor ezt a kettőt nagyon javaslom nektek, ugyanis erősíti a szempillákat és védi a szempillákat. Mert ugye alapból a lifting is tudja egy picit szárítani a pillákat, viszont ezzel meg tudod tartani a nedvességet, ezzel pedig ápolni tudod. Úgyhogy ha liftinged van, akkor ezt mindenképpen vedd meg, ezt a kettő terméket tőlünk. Most ugye 14-ig akciós, tehát ezt használjátok. Nyilván a műszempillásoknak maximum ezt javaslom. Hát igen. Ricinus olaj, mivel ugye ebben nincsen, hanem vörösherre kivonat van benne, így azt gondolom, hogy meg koffein, tehát hogy nem bántja a pillákat. Nyugodtan használhatjátok műszempilla mellé, és annyi csak, hogyha mentek a pilláshoz, azért előtte már 1-2-3 nappal ne használjátok, az a biztos, de meg pillaépítés után is még ilyen 1-2 napig ne, de utána szerintem a fönnmaradó 2,5 hétben nyugodtan használjátok. Ugye a spirált az nagyon maximum csak alulra. Na, ez volt ugye a spirálozásos része, tehát a szemem szinte kész is van. Na most akkor nézzük ezt a szemöldök kefét. Ugye a szemöldök keféből van nekünk 2. És akkor azt mondja, hogy ebben például ibolya kivonat van, ami gyulladás csökkentő, illetve bőrflóra barát összetevők, C-vitamin, E-vitamin és ricinus olaj, tehát még növelni is tudjuk, ápolni tudjuk vele a szemöldökünket. Tehát én most a világosabbat választottam, de megmutatom nektek a sötétebbet is. Tehát ő lesz a sötétebb, nem tudom mennyire látszik. Igazából ezek ilyen szürkésebb árnyalatok mind a kettő, tehát a hidegebb árnyalatok közé tartozik, nem a melegebb árnyalatok. A barnát, az egy eset azt hát ilyen szőkésbarna, világos szemöldökű, világos bőrű szőrű lányoknak javaslom, viszont azt tudja még, hogy most ugyan még folyékony, megcsinálom vele, beállítom a szemöldökömet, de szépen meg fog majd száradni, és akkor ilyen púderes állagú lesz. Úgyhogy hát ilyen kis, itt megmutatom, hogy ez egy ilyen kis kefe, tehát tudsz vele szálakat is húzni, de tudsz nyilván kicsit púderesíteni is vele. Jó, tehát itt látjátok, hogy azért elkenődik szépen, tehát akár így tömíteni is lehet vele. Nem, bocs ide. Én most a világosabbat választottam, de akinek mondjuk erősebb a szőrzete, sötétebb a szemöldöke, az nyugodtan válassza a sötétebb verziót. Hát annyi, hogy ez ugye nem úgy viselkedik, mint egy wax, valamennyire azért megtartja a szőrszálakat, valamennyire felfele lehet velük fésülni, és egy kicsit fixálja őket, de alapvetően ez inkább színezi a szőrszálat, meg egy picit színezi a bőrödet is. Tehát ha azt szeretnéd, hogy konstansan felfele álljon, mint egy szemöldök laminálásnál, akkor nem biztos, hogy ez lesz a megfelelő, viszont valamennyire azért tudja fixálni a szemöldök szálakat, de hogyha te nem szereted ezt a nagyon lami effektet, akkor csak szeretnél mondjuk egy kicsit színt a szőrszálaidnak, de nem szereted mondjuk a púderes verziókat, nem tudod használni mondjuk a szemöldök ceruzát, akkor ez egy jó választás lehet, amellett, hogy még ápol is szépé varázsolja a szemöldöködet. Jó, tehát így a kis szőrszálakat fel lehet vele fésülgetni. Jó, ott egy nagyon picit kimentem, de hát ez lett belőle, nem tudom mennyire látszik. Jó, egy picit azért adott egy kis szint a szemöldökömnek, kicsit korrigáltam vele azt, ahol már kikopott a tetoválás. Úgyhogy ő lett ez a világosabb árnyalatú, de csak azért, hogy meg tudjam mutatni nektek, ide húzok egy kicsit a sötétebből. Na, tehát például ilyen lesz a sötétebb verziója neki. Nekem azért ez úgy gondolom, hogy az én karakteremhez, bőrszínemhez, szőrszínemhez ez nem passzol, de azért mondom, hogy van olyan hölgy, akinek azért alapból is sötétebb, dúsabb, erősebb szemöldöke van, neki azért simán ajánlom. Na, itt egy nagyon picit talán túltoltam, de hát jó, már meg is vagyunk. Szóval ilyen az, amikor a széle sötétebb, eleje pedig világosabb, akár így is keverhetitek, szerintem ez sem annyira rossz. Jó, úgyhogy ilyen lett a szemöldököm. Na, menjünk tovább, akkor például a pirosítóval folytassuk. Ugye 3 hasonló terméknek van. Pirosító, bronzosító és highlighter, ezek mind folyékony változatban vannak, illetve a pirosító és a bronzosító ilang-ilang kivonatot így a kettő az tartalmaz, illetve növényi kollagént, napraforgó olajat és E-vitamint, ami ugye antioxidáns. Én ezeket azért fel szoktam rázni, hogy ezek az
ápoló összetevők, a szín, stb. Összekeveredjenek, a pirosítót is, a bronzosítót is, és a highlightert is. És akkor ezek úgy néznek ki, hogy kezdjünk mondjuk egy bronzosítóval, ugye ezzel kontúrozni is tudsz. Én most azért nem megyek nagyon bele így az Instagram sminkelésbe, tehát hogy én most csak tényleg egy általános verziót fogok mutatni, ugye ez egy ilyen szőrös végű kefe, ezt tudjátok közvetlenül az arcra is, de én úgy szoktam, megmondom őszintén, hogy kinyomok egy kicsit ide az ujjamra, hát nem is kell belőle túl sok. Ketté veszem, hogy nagyjából egyenlő mennyiség legyen, és akkor szépen elkezdem nézni, hogy hova fogom letenni. Ugye általában ezt így a csont alatti részre, tehát alapból látjátok itt is, hogy még nem is kentem fel semmit, de már itt van egy árnyék. Na, ezt ide fogjuk szépen felhúzni, erre az árnyékos részre, hogy ezt a részt egy kicsit még jobban elmélyítsük. Nem is nagyon kell sokkal tovább húzni, mint ahogy így ezt a vonalat látjátok, tehát körülbelül ideig az arccsontig. Jó? Na, és akkor szépen a fűtőtől kezdve egy ilyen kis pötyögtetős mozdulattal, de ezért is jó, hogy mind a két ujjunkra tettünk, mert így akkor egyenletesen tudjuk csinálni. Én ezt így szoktam, és így szépen. Tehát, hogy ne ijedjetek meg tőle, hogy ez egy ilyen, hogy egy kicsit úgy elsőre sötétnek tűnik, vagy olyan durván, hogy úristen, mit fogok ezzel kezdeni, mert ugye ez egy ilyen krémes állagú bronzosító, és ezt alapvetően gyorsan be fogja szívni a bőr, nem lesz ennyire feltűnően barna. Úgyhogy de ha gondoljátok, akkor például így jöhet képbe ez az ecset, amit mutattam, ezzel egy kicsit el tudjátok szépen dolgozni, hogyha ti inkább ecsettel szeretnétek dolgozni. Jó? Így. Másik oldal. Oké. Nem egyformán esik a fény rám, úgyhogy egy kicsit így furi, de jó lesz. Na. Oké, ez volt a bronzosító. És akkor jön hozzá a pirosító. Ő is ugyanilyen kefés verzióban van, tehát nyugodtan tudjátok akár fel is pötyögtetni így, illetve ugyanúgy, ahogy a bronzosítót az ujjatokra teszitek, és azzal fogjátok felvinni. Itt szintén lehet ujja, a kézzel dolgozni, tehát azért mondom, hogy nem feltétlenül kell ehhez a részhez sem egy ecset. Ezt ugye ide fölfele tesszük ide erre a járomcsonti részre, remélem jól mondtam, így tehát ide a kis csontunkra, és ezt is el tudjuk dolgozni egy ecsettel, hogyha úgy érezzük, hogy erre nekünk szükségünk van, akkor szépen ilyen beütögetős mozdulattal el tudjuk dolgozni. Jó? Hát igen, ezen az oldalon egy kicsit jobban kijönnek a színek, mondom, másképp esik az arcomra a fény, ezt most akkor eldolgozom így kézzel, szóval a lényeg azért nem szeretem egyébként, hogyha ide, erre az orcára van felvíve a piros. Biztos, hogy van, aki neki ulál, de azt gondolom, hogy ez már nagyon régi módi, hogyha ugye innen indítjuk felfele. Én jobb szeretem, hogyha itt az arcunk oldalán dolgozunk csak a pirosítóval, a bronzosítóval. Nyilván bronzosítót, hogyha úgy van, még akár nyugodtan tehetünk akár ide, az állunk alá, ide, hogy egy kicsit a tokánkat csökkentsük vele, szintén ide az állkapocs csont környékére, esetleg ide a hajvonalba tudunk még egy kicsit csalni. Ugye látjátok, hogy például nekem is itt egy kicsit ritkásabb a hajam, akár nyugodtan lehet ide is egy picit a bronzosítóval, vagy ide ebbe a vonalba tenni. Hát ugye szokták ide az orba, hogy ezt is így lekeskenyítsék, mondjuk nekem azért szerintem az arcomhoz képest elég keskeny orrom van, szóval én ezt már jobban nem keskenyíteném le. Ugye szokták ide még egy kicsit a bronzosítót, hogy ilyen kis turcsi orrunk legyen, mert ez olyan kis szexi állítólag, úgyhogy na szóval, hogy így néz ki a pirosító, illetve a bronzosító. Ugye ezt egy kicsit itt a határvonalat szintén összedolgozzuk, fül, hajtőnél szépen eldolgozzuk, és meg is vagyunk. Na, tehát ez így néz ki. Jó, akkor nézzünk egy highlightert. Hát ez azért, ez egy kicsit csínyen, jó? Tehát, hogy az nem kell nagyon túl spilázni a csillogást ilyen formán. Az így hát a nevéből is adódik, hogy highlighter, tehát hogy ez egy fény, kis csillogás, egy kis fényt ad. Hát én ezt ide szoktam nagyjából erre a részre tenni, de a pirosító vonal fölé, egy picit ide a szemcsont alá, de semmi esetre se toljuk ezt se túl, csak nagyon halványan szépen, hogy egy picit itt, hogyha ugye ide esik a fény, tehát látjátok, hogy ide, hogy ezen a részen itt még jobban megcsillanjon a fény, de azért ezt azt gondolom, hogy egy ilyen
50 pluszosan már ezért óvatosan, tehát itt is nagyjából ez a rész lesz az, ahol majd a fény megcsillan, tehát ezt ide szépen feltesszük. Jó. És ez nagyjából ennyi. Ugyanúgy ezt is lehet ide orra, hogy még jobban ilyen kis őzike orrunk legyen. Hát, én máshova igazából a highlightert nem nagyon tennék. Hát, oda már nem, úgyhogy igazából ennyi. Én a highlightert ezt ennyiben szoktam használni, hogy itt legyen egy kis fénye az arcomnak, ugye látjátok, ahogy én mozgatom, akkor itt van egy kis fénye. A highlighterben egyébként se a vaj van, ami hidratál és gyulladás csökkentő, úgyhogy ez is az, ami pluszban még adja ezt a gyönyörű fényét. A highlighternek ugye a se a vaj. Na, akkor menjünk tovább. Mi van még hátra? A rúzs, illetve a szájrész van még hátra. Na, háromféle rúzsból lehet egyébként választani, és mind a három rúzshoz, most már 4, bocsánat, mert ugye újdonságként bejött a negyedik szín, az egy ilyen, hát most nincs is itt, ez egy ilyen mély bordó színű rúzs, ilyen cseresznye, ilyen nagyon érett cseresznye színű rúzs, amúgy egyébként a plakáton látjátok, ott már feltüntették, és akkor ott látjátok is a színét nagyjából, tehát valahol itt a kettő közötti színt kell elképzelni. És akkor ezekhez a színekhez mindegyikhez van saját szájkontúr ceruza is, és már is mondom, hogy arról mit lehet tudni. Egyébként a szájkontúr ceruzában amúgy ricinus olaj van még, tehát hogy ezek is olyan összetevőket tartalmaznak, ami nem fogja kiszárítani a bőrödet, nem fogja kicserepesíteni az ajkaidat, hanem még ápolni is fogja azáltal, hogy egész nap rajtad van. Na most ezek jó rész matrúzsok egyébként, a pirosnak van egy picike kis fénye, de a másik kettő a nudusabbak, ők inkább ilyen mattosabb rúzsok, viszont ugye a ricinus olaj miatt egy kis ápoló anyag is került beléjük, illetve magában, illetve még van egy ilyenünk, hogy szájfény, tehát ezzel is fel lehet még egyébként dobni a történetet, és ennek az a különlegessége, hogy ennek ilyen dúsító hatása van, hogy is gyömbért tartalmaz, ami egy picit, hogyha felkenyítek, majd érzitek, hogy ilyen kis csipkedő érzés lesz. Tehát a kolléganő Lili szokott egy olyan szuper jó trükköt csinálni, hogy megmutatja, hogy az egyik oldalon, igen, hogyha felkenjük, és hogy változik egy pár perc múlva hozzá képest a másik oldalhoz. Hogy a másik oldal hozzá képest hogy változik. Hát ezt most lehet, hogy majd megvárjuk-e. De a lényeg az, hogy ugye van még egy ilyen szájfényünk is, amiben egyébként még a gyömbéren kívül avokádóolaj van, illetve kollagén serkentő peptidek. Már most valamennyire kezdem érezni itt az egyik oldalon, már egy kicsit új zsereg, lehet, hogy picit többet kellett volna feltennem, de hát valamennyire lehet, hogy itt már az alsó részben látszik, de talán egy picit lehet, hogy még adok neki egy kis kakaót, biztosan, hogy biztos. Visszatérünk a videóval egy perc múlva. De mondjuk szerintem, akár beszéltek is közben, tehát azért szerintem a kezdetekhez képest elég látványos is, ahogy, tehát látjátok, gyakorlatilag nem ült bele a ráncaimba a szemhéjpúder sem, tehát hogy nem hozott ilyen kis csíkokat, és pont azért, mert ilyen krémes állagú a szemhéjpúder is, ezért ugye nagyon sokáig fent fog maradni, mert ellenáll annak, hogy tehát becsíkozódik, tehát ezért nyilván itt egy kicsi hőhatás lesz, a hőhatásnál ugye ezek a krémesebb anyagok, ezek ugye továbbra is folyékonyak maradnak, tehát szépen elkezd majd ugyanúgy visszaurvadni, ha lehet így mondani, mert ugye még a púdereseknél azoknál olyan szépen ott marad, megáll, összecsomósodik, de ugye itt azért nem fog összecsomósodni, mert ezek a krémes anyagok, ezek a hőhatására megolvadoznak, és akkor szépen ugyanúgy beteríti a szemhéjunkat, szóval, hogy amit látjátok, hogy ez így nem igazán ül meg, nem hagy ilyen foltokat, csikokat a szemhéjamon, tehát hogyha így pislogok, akkor azért nem fog így összecsomósodni, mint mondjuk egy szemhéjpúder, illetve azért így a bőrömen is úgy érzem az alapozóval kapcsolatban teljesen jó, tehát hogy együtt mozog az arcommal, szóval nem az, hogy így mosolyogsz, és akkor gyakorlatilag így elkezd így megtörni az arcodon az alapozó, hanem na most már azért szerintem szépen látszik, hogy mi a különbség a két oldal között. Egyrésztről nyilván a vérbőséget egy kicsit felturbozza, szóval alapból lesz egy tök jó színe a szádnak, tehát a természetes színét egy kicsit kihozza, meg ha látszik, akkor azt is, hogy ugye ez egy kicsit dúsabbnak tűnik, főleg itt az alsónál szerintem jobban kijön, meg ezen a részen a másikhoz képest, hogy így mennyivel dúsabb lett, szóval, hogy ő a
mi kis szájfényünk. Na, de akkor gyorsan megcsináljuk. Én mondjuk, megmondom őszintén, ezt a közepes színt szeretem használni a rúzsból, és itt a hátulján van, hogy ez például egy 3-as, és akkor a kontúrceruzán is rajta van, hogy 3-as, és akkor így biztosan nem lesz összetévesztve, hogy melyiknek melyik a szájkontúrceruzája, hogyha mondjuk megveszitek a nagy csomagot, hogy ugye mindenből legyen, minden alkalomra, legyen egy vörös rúzs, egy mat rúzs, legyen ha nyár van, lebardulunk egy barnába lapozó, télen, ha kicsit kevesebbet vagyunk a napon, nem úgy napozunk, nem járunk szoliba, stb., akkor visszafehéredik a bőrünk, akkor legyen egy fehérebb árnyalatú alapozónk és egy világosabb, de ugyanúgy, ha mondjuk te alapból sötétebb bőrű vagy, akkor egy 3-as, vagy akkor egy 2-es, vagy lehessen keverni, vagy mondjuk ugyanúgy a szemöldöknél is, hogyha erőteljesebb szemöldököt szeretnél, mert mész valahova, akkor legyen meg a 2-es változat, hogyha egy kicsit gyengébbet szeretnél a hétköznapokra, akkor meg lehet, hogy elég csak az 1-es változatot használod. Na, és akkor én ezt most így egyébként megmondom őszintén, én a szájkontúrceruzát nagyon szeretem úgy használni, hogy nem csak a kontúrvonalat húzom meg, hanem egy kicsit beljebb is húzom. Ez is majd egy kicsit fogja fixálni egyébként a rúst. Bocsánat. Jó, tehát a szájkontúrnál soha ne hagyjuk ki ezt a belső zugot sem. Jó, mert az nagyon csúnya tud lenni, hogyha beszélünk, és onnan hiányzik a rúzs. Vagy bármi. Erre jó mondjuk például a kontúrceruza, hogy ilyen picike kis helyekre is bele tudsz menni, illetve azért szoktuk körbe kontúrozni, hogy ne folyjon el a rúzs. Jó, tehát ez már önmagában a szájceruza. Szóval szerintem az is egy nagyon jó, mert egyébként meg ha mész valahova, most egy ekkora valamit belerakni a táskádba, nem egy nagy dolog. Tehát szerintem ez picike, lapos, elfér benne, beledobod a neszeszeretbe, és gyakorlatilag van nálad egy rúzs. Ki tudod valamivel színezni, és mivel ez egy ilyen mattosabb állagú, nem fog lefolyni, nem fog elkenődni, nem fogja összefogni a fogadat, illetve még mellett ápolod is az ajkaidat, tehát nem kell pluszban mondjuk még alárakni mindenféle ajakápolókat, meg stb., amitől majd szépen le fog folyni a rúzsod, hanem ez már önmagában tartalmaz ápolóanyagot, szóval nem lesz gond, hogyha nem ajakápolózol alá, és ugye rajtad marad, és addig is szépen hidratál. Na, tehát. És akkor ugye a rúst már elég csak a belső részekre feltenni. Na, ezzel meg is vagyunk. Hogyha szeretnétek mondjuk nyilván még plusz fényt, vagy úgy érzitek, hogy akkor ezt a kis dúsító hatást akkor szeretnétek még fokozni, akkor érdemes még egy nagyon picit ráhúzni a rúzs felé, és akkor már is hatni fog, és akkor így néz ki gyakorlatilag. Jó, ez most így, ahogy nézem, 43 perc volt, de csak azért, mert nagyon sokat beszéltem benne. Szerintem egyébként, ha ezt ugye az ember benne van a bugi a kezébe, gyakorlatilag szerintem nem nincs több 6 percnél, amennyi idő alatt ezt egyébként föl lehet tenni. És akkor ez lett a végeredmény, nem tudom, mit szóltak hozzá. Szerintem ez egy teljesen vállalható nappali smink, de ha esetleg mondom, egy picit szeretnétek felturbózni, mert mondjuk elmennétek valami rendezvényre, akkor figyelj, a nappali sminkedre ráhúzol egy ennyit, és az a lényeg a szemhéjnél, hogy mindig kintről befele dolgozunk, sose bentről kifele. Jó, ez már nem divat, hogy ilyen felfele húzunk, meg elsatírozunk, tehát így nagyjából ezen a vonalon túl nagyon ne dolgozzatok, jó? Tehát ez egy ilyen összekötő vonal, ez lenne a lényege. Még ha cicásat is szerettek, akkor is biztos látjátok a videóban, hogy ezt kb. Így szokták felfele húzni, szóval nem nagyon kell igazából túltolni, és kijebb menni, mint ahogy így a szem sarka, illetve a szemöldök végét összekötnéd. Jó? Hát odáig a szemzugig, a szemsarokig kimehetsz, de aztán onnan szépen inkább befele. Na, szóval ebből mindjárt is csináltunk egy ilyen kisebb partisabb sminket, de még nyilván azt gondolom, hogy ez is az igényes kategóriába tartozik, mint mondtam az elején, szerintem ez a szett az igényes nők szettje. A legjobb egyébként benne, hogy nem kell neked agyalni, hogyha most bemész egy drogériába, úristen, melyiket vegyem meg, úristen, melyik lesz nekem a jó, akkor milyen színűt vegyek meg, de akkor most melyik szemhéjpaletta. Nagyon jó ennek a termékcsaládnak mondjuk a rúzsa, de nem jó a szemhéjpalettája, akkor jó az alapozója, de nem jó a nem tudom én micsodája, hanem gyakorlatilag egy ilyen gyönyörű, szép, egységes szettet kapsz. Tehát most nézd meg, tehát így összerakom őket, tehát annyira gyönyörűen egybe vannak, hogy ezt így beledobni a neszeszeretbe, még jól is mutat a táskádba. Tehát, hogyha kiveszed valahonnan, valahol mondjuk nem tudom, mosdóba kell sminkálnod, és ezt így kiveszed, hát szerintem tök igényes. És jó, most ne nézzük azt, hogy nekem persze már itt kicsit össze van
fogdosva, mert én már rengeteget használtam, és ez sajnos, igen, én ezt így kicsit összekoszoltam már, de alapvetően ez így önmagában szerintem iszonyú igényes, hogy egységes, letisztul, szép, fehér, illetve ezüst, a púdere is tök szép, ilyen fehér, ugye hát van benne egy kis tükör is, szóval hogyha esetleg az nincs mondjuk véletlenül nálad, akkor még egy tükörrel is kiegészítette a szettet a gyártó. Igen, és alapvetően maga ugye az LR az Németországban gyártja a termékeit, de a sminktermékeik azok, ha jól tudom, Milánóban készülnek, tehát Olaszországban, úgyhogy mert hát ugye a divat fővárosa, és igazából ki tudná jobban megkreálni ezeket a sminktermékeket, mint az az ország, ahol gyakorlatilag a divat születik, és készül, és stb. És onnan indul, és oda ér véget, szóval egyedül a sminktermékek azok Milánóban készülnek. Jó, úgyhogy hát köszönöm, hogy meghallgattad. Valószínű, hogy egy kicsit gyorsított videót fogsz látni, ennél azért én jóval lassabban beszéltem a videóban, de hogy ne legyen azért 50 perc, amit nem biztos, hogy végig fogtok nézni, de egyébként, hogyha tényleg érdekel benneteket a termékcsalád, akkor továbbra is azt mondom, hogy 13-án Szegeden, a Petresi utcában, Lilinél ezt személyesen meg tudjátok nézni, ki tudjátok próbálni, magatokra tudjátok kenni. Menjetek el, nézzétek meg, tényleg semmi veszíteni valótok, nincsen vele helyszínen, még mindig dönthettek úgy, hogy ez nem nektek való, köszönitek, nem kéritek itt semmiféle vásárlási kötelezettséggel nem jár, hogyha te elmész oda, megnézed, kipróbálod, ez még nem jelenti azt, hogy meg kell venned, nem is kérünk érte pénzt, hogy te ezeket a termékeket kipróbáld, úgyhogy szerintem ez is egyébként egy hát, hogy is mondjam, nem az, hogy jó felség tőlünk, de hogy nyilván mi is azt szeretnénk, hogy ti egy olyan terméket vásároljatok, amivel maximálisan elégedettek vagytok, ezért döntöttünk úgy, hogy megvesszük, és a részletekre is bocsátjuk egy ilyen bemutató alkalmával, hogy próbáljátok ki, és ne lutrira vásároljatok több 10 000 forintos termékeket, mert tudom, hogy nem olcsóak, viszont én úgy gondolom, hogy minden fillért megér, és még egyszer mondom, tehát ez az igényes nő szettje. Úgyhogy aki szeretné kipróbálni 13-án Lilinél, akkor ez írjon rám, és tényleg megbeszéljük, hogy hogyan és mikor és milyen módon tudsz hozzá eljutni, elmenni 13-án, mire számítsál, stb. Úgyhogy köszönöm, hogy meghallgattad, és remélem, hogy legalább egy kis smink technikai tippel tudtam neked segíteni, vagy nektek segíteni. Szóval én tényleg nagyon jó szívvel csináltam ezt a videót, és remélem, hogy hasznos lesz számotokra. Köszönöm, szép napot, sziasztok!